csak gönyörgesd és nyomkodjad, nyomkodod, és gönyörgeted, és már szépen ezt úgyis húzunk rá még egy réteget. Attalán iskolai kézműves táborban tölthetik a gyerekek a szünidőt. A kaposmenti térség kis településén évekkel ezelőtt döntöttek arról, hogy ingyen egy héten átfogadják a gyerekeket, megkönnyítve ezzel a szülők helyzetét a nyári szünetben. Ez nagy segítség, hiszen a tábori költségek azok nagyon magasra rúgnak, 20-30 ezres tételről beszélünk heti szinten, vagy itt Dombóvár közösségében 2500 forint egy napi alkalom a táborba való részvitelre. Ez teljesen ingyenes, próbáljuk a szülőket tehermentesíteni. Königné Nagy Magdolna, aki a kezdetek óta foglalkozik a gyerekekkel, azt mondja, elsősorban a közösségépítés a céljuk, hiszen kicsik és nagyok közösen vesznek részt a tábor életében. Ennek eredményeként a nagyobbak kénytelenek odafigyelni a fiatalabbakra. Az egymásra odafigyelést megtanulják, a segítőkészséget megtanulják, úgyhogy ez egy komplex tábor, ha úgy fogalmazhatom, hiszen erre neveli a gyerekeket. Paksra 20 tehetséges diák érkezett a Társadalmi Ellenőrző Információs és Településfejlesztési Társulás 5 településéről, a Duna mindkét partjáról. Itt ugye nagyon sok mindent megtudtad az atomerőműről is, meg a fizikáról, meg a kísérletekről, meg úgy megismerkedik a területen. Vannak, akik nem először vesznek részt a nyári táborban. Idén például a villamosságról volt sok, engem az meg igen érdekel, úgyhogy a villamosságról sok új ismeretet szereztem. A bentlakásos táborba érkezők nem csak Pakson töltötték az idejüket, kirándultak is. Alsó Mocsaládon csillagászati tematikájú szabaduló szobából jutottak ki, a faluban a tanösvényt bejárva ismerkedtek a naprendszer arányaival, Pécsen a Zsolnai negyedben pedig játéktér, varázsóra és planetárium várta őket.